kacok. A mai napon meg fogjuk csinálni egymás skincare-ét, viszont becsukott szemmel. Tehát az lesz, hogy főra úgy fogja nekem felkenni ezt a krémet, hogy neki be lesz csukva. Az elolvatnám. Nem, csak így kell lenni. Ja, nézzétek már. Oh my god. Innen vigyed a izéből. Ja, jó. Na, rajta. Na, olyan, akkor neked is csuk. Guys, this is Vagy so csinál- hard. Magyarul beszélj már. Három, kettő. Azt mondja, hogy én már vagyok a kis puderet. Hol van? Jaj, Nem, belement a hajam. Oh my god, what the heck? De nem az! De ott! Jó. Oké, jó lesz. Na, valamit csinálunk vele, addig szüneteltetjük valahogy a videót. Nem szüneteltjük. Jó, akkor- Úgy lehet szüneteltetni. Aha. Szüneteltetjük. Most meg van állítva. Nem, nincs. Dikos, mi van? Lassú fotókat készítünk. Akkor állítsuk meg azt, akkor part 2-be jöttök vissza. Csak. Nem. Elkenjük most ezt 10 évben. Na, rajta. Magunknak. Hát nem ment ide föntre. Nekem ide a szemem alá nem ment tovább, ezek kellene. Aztán már Na guys. Oh my Ez gosh. nagyon sok. Ugye ti láttátok a Squid Game-et? Mi nem Remélem. láttuk, mi nem láttuk. Hát mi nem láttuk, csak részeket láttunk belőle. Na, részeket Ahol sem. nincsen Ölés. ö, Gyilkolás. elég sok gyilkolgatás. Mert a Lénácska nem rakott Hát föntre. nem tettek volna, te mentél. Hú, adok az enyémből. Munká, jó van. Jó. De nekem... Túl sok van nekem. Igen, túl sok van, ez túl sok nekem. Most egy kicsit is bemutatok most itt. Meg Tudjátok, hogy én nagyon szeretem ezek a blimbagokat kicsomagolni. Szóval most hoztam nektek ilyen krímit. Ez vagy a fagyishoz lesz, vagy ilyen arcra. Ugye a következő videóban majd megtudjátok, hogy Na, Mit csináltam? egyébként a következő videóban egy ilyen kreatívkodás lesz. igen. Egy két füzetet fogtok látni, az egyik az enyém lesz, a másik a Flóráé. Az enyémből annyit fogtok tudni, hogy az enyém, hogy az enyémnek így olyan a cucca. Van az Nekem, olló, nem látok semmit, hogy szemben nekem Aztán- meg ilyen. Én nagyon szeretem színimorot, ezért ilyen matizet is Hát készítettem. én nem nyertem a tombolán, Én meg nem. de neki adtam, neked adtam a cuccomat. Hát, Aztán- de hagyjuk a szorít. Örüljél, hogy adtam valamit. Várjátok, guys waiting for this video. Léna majd itt közöli veletek, hogy mi történt ma vele. Na, tehát, Jó, nem kell közölni. köszönöm. Ezt adtam neki, ezt a dögöt. Na, ezt a kis dögöt Bedit adta nekem. Mua. Little Buddy. Szóval, ja, De ez nem ezt akarja adta. megvárni. Tudom, de hagyjad, Ez most egy a skincare-rel foglalkozunk. És ennyi volt a skincare-ünk. Azt hittem, hogy több. Na, akkor guysok, akkor most ennyi is lett volna ez a skincare. Következő videóban. Gyermek ezzel alszik minden nap. Nem, most mit csinálsz? Ilyen. Bocsánat, de part 2